Sziasztok! Gyertek velünk egy legújabb munkánkhoz, ahol szőnyeget fogunk cserélni Miskolc-Tapolcán Aurora Hotelba, mutatunk nektek belőle egy pár részletet. A szobának a szőnyeg felbontása már megtörtént, még az apró csíkokat kivágjuk a kollégákkal, utána pedig egy tárcsás géppel felcsöpöljük az ajzatot, és úgy jön az új szőnyegnek a leragasztása. Itt pedig már mutatunk nektek egy teljesen kész szobát, ahol már kész vagyunk a szőnyegfektetéssel, kész vagyunk a szegőzéssel, kész vannak a hölgyek a előkészítéssel, jöhetnek a vendégek. Ha kedvet kaptatok egy Miskolc-Tapolcai kiruccanáshoz, szerintem nyugodtan keresetitek a Hotel Aurórát.